Megérkeztünk a következő horgászatunk helyszínére, a Tamege folyó hegyvidéki szakaszára. Hát akinek eddig esetleg nem volt elég vad, a Vadvízi Kalandok című sorozatunk, az tekintsen erre a vízterületre. Számomra elképzelhetetlen, hogy ezen a vad, szinte rafting pályának tűnő vízterületen fogunk tudni horgászni, de hát Zsozi azt mondja, hogy igen, ez meghorgászható, van ennek olyan területe, amely horgászatra alkalmas, sőt nem hétköznapi halakat, hatalmas nagy márnákat rejt. Zsozi, mit kell a vízterületről tudni? Valóban itt fogunk horgászni? Estamos aqui no Rio Tamega, continuamos a nossa aventura neste esplêndido local. Esta é uma pista também que foi feita totalmente pelo homem para podermos pescar. É uma zona realmente maravilhosa, a água muito forte, neste caso está com muita corrente, mas vamos aqui pescar. Ou seja, vai ser uma pesca que poderá ser um pouco difícil, mas com bons peixes, e se conseguirmos vamos ter realmente bons exemplares e vai ser um dia magnífico. Talán a világ egyik legszebb horgászathoz kialakított vízterületén horgászhatunk. Gyönyörű maga a táj, lenyűgöző a környezet, és hát egy olyan vad, sodró folyón horgászhatok, amely önmagában óriási kihívást jelent. Remélem, hogy sikerül itt is néhány halat fognom. Elsősorban márnára számíthatunk ezen a vízterületen is, bár Zsozi elmondása szerint itt lényegesen kevesebb, viszont talán nagyobb méretűek a várható halak. A módszer és a technika szinte ugyanaz, mint az előző helyszínen. A ragasztott csontival próbálkozunk, ezt töltjük a kosárba, és a horogra is természetesen csontokac kerül. Csak annyi a különbség, hogy itt a sodrás erejének megfelelően egy kicsit nagyobb súlyú kosarakkal próbálkozunk, annak érdekében, hogy meg tudjuk azt állítani, illetve egyáltalán meg tudjuk horgászni a területet. Kezdjünk is hozzá, induljon a mai horgásznap. A víz mélysége a kosár leérkezésének idejéből kalkulálva kb. Olyan 3 méter lehet. A spicc görbületén látszik, hogy milyen iszonyatos erővel kapaszkodik bele a sodrás, és görbíti meg azonnal. A kosár súlya 80 g, ez az a súly, ami meg tud állni ebben az erőteljes sodrásban a parttól kb. 20 méterre. Hogyha bentebb akarok próbálkozni, biztos, hogy ettől lényegesen nagyobb méretű kosárra van szükség annak érdekében, hogy meg tudjam azt állítani. De hát ez majd a nap folyamán horgászat közben ki fog derülni, hogy mi a jó méret, mi a jó távolság és mi a jó technika. Megérkezett az első márna. Megpróbálom most már megállítani. Nagyon elrohant, jó, hát belesegít az erőteljes sodrás is. Nem tudom megítélni, hogy mekkora hal. Lehet akár fél kilós, kilós, de lehet még nagyobb. Ebben az erőteljesen sodró vízben minden a halnak segít. Méterről méterre sikerült a halat közelebb húznom. Hú, ami nem is kicsi, ráadásul. És megvan az első. Talán elsőre akkora, mint az előző helyszínen a legnagyobb márnám volt. Ez szerintem közel van a 2 kilóhoz. Ó, de gyönyörű. Hát ilyen egy igazi portugál vadvízi márna. Soha rosszabb kezdést. Aqui estamos então na pista de Cavês. Como veem, o rio neste momento tem muita corrente, está realmente com uma corrente muito forte, não está muito fácil de fazer a pesca que nós desejávamos. Estamos a pescar com feeders de cerca de 80 gramas a 100 gramas,
o que é bastante forte para a corrente que neste momento temos. Estamos a fazer uma pesca por vezes mais parada, alternando um pouco com uma pesca mais a correr, para experimentarmos atrás dos peixes, com um bicho bastante colado, com muita areia, para tornar a pesca mais pesada. Já se viram algumas capturas, alguns peixes bastante grandes, e é um sítio realmente, neste momento está agradável, o tempo também está agradável, esperamos continuar a tirar alguns peixes e vamos ver se nos divertimos. Bravo, Gábor! Még erősebb. Egyszerűen gyönyörű, hihetetlen kemény a szája, hát nem csodálom, hiszen kőkemény terepen táplálkozik, horgot alig lehet kiakasztani a kemény porcos szájszélből. Fú, de gyönyörű vagy, csupa izom, minden pikkely hibátlan, itt nem lehet a hal beteg, mert egy pillanat alatt elviszi a sodrás, csak a legegészségesebb, legerősebb példányok tudnak ilyen terepen életben maradni és fejlődni. Gyönyörű hal. Neste momento a água também está muito gelada, é água que é proveniente também um pouco de Espanha, muito fria, e que no longo percurso do rio recebe também água de pequenos ribeiros, como são estes que estão aqui, por exemplo, ao lado, pequenas quedas de água com água muito gelada, e também fazem com que quanto mais para jusante encontramos o rio, mais corrente temos, e neste momento a corrente está realmente muito forte, o que dificulta a pesca. Mas seja como for, vamos tentar fazer algumas capturas. Cá temos um barco com dois anzóis, um que partiu há pouco tempo. Egy újabb óriással küzdök. Már hogy mennyire óriás, az majd kiderül, de az biztos, hogy nagyon erős. Pont arról beszélgettünk Joséval, hogy vajon hol lehetnek a halak, és abban a pillanatban érkezett a kapás. Ráadásul olyan erővel, hogy lefordította a bottartó villámat. José azt javasolta, hogy menjek a hal után, mert ez nagyobbnak tűnik, mint az eddigiek. Amit eddig visszanyertem tőle, azt most ő magáévá tette újfent, visszahúzta. Fantasztikus, és egyben egy kicsit ijesztő érzés is, hogy lenézek, és látom a 2 méterre lévő kavicságyat.
Olyan kristálytiszta a víz. Nagyon jól tartja magát. Biztos az eddig legnagyobb. Már csak azon kell drukkolni, hogy a kövek között úgy vezessem el, hogy ne érjen hozzá, ne tudja a horogelőkét elvágni. Obrigado! Hát ez már gyönyörű, majd 2 emberes márna. Igazi csapatmunka volt ennek a megfogása. Ez legalább 3 kiló. A tegnapi helyszínen elegendő volt a 360 Medium Heavy Team Feeder speciálbot. Most itt az erőteljesebb sodrás és a keményebb terep miatt egyértelműen a heavy karakterisztikájú botot választottam. Jó választás volt. Tökéletesen működik itt is a módszer, mikor a hal a part közelébe ér. Gyors mozdulattal visszaakasztom az etetési helyre, a jelölt részre a főzsinort, és már folytatódhat is a fárasztás. Így mindig pontosan ugyanarra a helyre tudok visszadobni. A következő. Ez viszont jó hal. Ez egy morcos márna. Óvatosan próbálom fékezni, de töretlenül megy előre. Na most tudtam megállítani. A csík körülbelül 20 méterre van tőlem, ami a horgászatnak a helyét jelöli. Ennyit húzott le első nekirugaszkodásra. Az erejének jó részét egyébként a halak ebben a rendkívül hideg vízben nem lehet több 4-5 foknál ez sem. Az első kilónás során felőrlik, utána könnyebb már őket magam felé húzni, de az erőteljes sodrás az mindvégig nekik dolgozik. És
az utolsó pillanatig küzdenek. Újabb hatalmas, gyönyörű féldány. De szeretek Portugáliába horgászni. Gábor, terminamos a nossa pesca aqui em Cavês. Foi um excelente dia passado com vocês todos. Deu bastantes barbos, são enormes. Uma pesca excelente. Espero que tenhas gostado. E foi o final de um fim de semana maravilhoso. Obrigado, José. Obrigado. Találkozunk Magyarországon.